Na és akkor Boklád piacán fejeztük be. Rát kell jutnunk ugye a határon. És most elvileg megvan minden és mehetnénk, de hát ahogy látjuk itt ezek a zöld felkiáltó jelek jelölik, hogy mellék. Úgyhogy azokat most szépen sorban meg is fogjuk csinálni. Van 3 és még ki tudja mennyi nyílt ki itten a sivatagi vidéken, de ahogy nézem semennyi, se csak ez a 3 itt. Jó, szépen felveszünk őket, teljesítjük, aztán megyünk tovább a sztoriban. Kverta. I see you've been of some assistance to Illetve Eloise. Kvetta. Perhaps you can extend me the same kindness? Perhaps. What would I be doing? Finding someone. You see, I've been having trouble with thieves, and despite the many pains I've taken, Levágtuk az I can't összes stop them from izét. rummaging through my packs. Tolvajt vagy I was mit. griping about my lot to a friend of mine a few days back, and he offered to track the culprits down. Now, Joseph's a sellsword, and a good one at that. Ó, Józsefet kell, Jacót meg kell találni. And I'm beginning to fear the worst. Persze, megtaláljuk. Any idea where his search for the thieves might have taken him? The old Zemeckis Road, perhaps? Old He Zemeckis. doubted they would be fool enough to linger here in Ott Barclay. zárva volt az Joseph's ajtó, lived a nem? hard life. Made him grey long before his time. I just pray he hasn't been killed over a few sacks of grain. Köszönöm szépen, Can't lidért. imagine there are too many grey-haired sellswords around. Hopefully someone will have seen him. Mennyinél tart már? Ezt muszáj vagyok. Apát tegyük prióba? Kopasz kutya, neked is szépen, köszi szépen. Hol tartunk? Hol? Vagy csak 9%. És már 5 nap alatt megvolt a 10%. Maradt még kicsit. Hú, hát ez lehet, hogy nem lesz teljesítve. Hát, hogy túlöttem egy kicsit a... izét? Na minden, még a streamnek nincsen vége. De mi ez a kétszeres szorzó? Ja, hogy nekem van kétszeres szorzóm. 3-as fokozatú előfizetésnél akkor 4000-et is be lehetne pakolni. Az igen. Na jó van. Azt mondja, hogy... Tehát neki meg kell találni a Józsefét. Felveszek a másik 2 küldetést, és aztán majd jól összekeverem a 2-t, mint a múltkor. Hurry, man. I must leave for the Dominion post haste. I am hurrying, my lord. És nem hordozó a csávó, tehát akkor nem rabszolga. Ez milyen volt? Pont a múltkor azon gondolkoztam, mi hogyha valaki csak úgy nagyon utálnak, rátetoválják az arcára, hogy hordozó, aztán voltaképpen nem is tud mágiát alkalmazni, és úgy adják el. Ja, itt van a... mondd már. Eloise, igen. Vele meg a testvérével kalandoztunk. Azkabot Eloise, Boklad Markets. Gyerekek, hagyják. Always a pleasure. Mindig öröm. Aha. Na, itt van a kút, ahol a mágikus kőből facsarodik kifele a víz, de hogy hova folyik ennyi víz, azt sose tudjuk meg szerintem nagyjából. If our new arrivals had brought any coin with them, Now I just need to see about getting the word out to everyone. Hát te meg ki vagy, te nem a József vagy. Hanem az Andrei. Right away. Bad news. Good, actually. Something worth Ő a celebrating. fogadó tulajdonosa. Only trouble is, the serving girl's still new to the job, so I can't leave her while I go and invite those I'd like to celebrate with. What exactly are you celebrating, if you don't mind me asking? I've come by a particularly fine bottle of red. A Gotan 66, no less. Gotan Rouge is the only good thing to have ever come out of the Empire, and most wouldn't part with a 66 if you held a knife to their throats. So I've heard. Oh, so you know of it then? Clearly you're a gentleman of taste. A gentleman who might sympathize with my predicament, perhaps? Would you pass the good news to a few friends of mine? I'll give you a little something for your time, of course. Mesélni kell a fogadósnak, barátainak a borról. Jól hangzik? Sounds simple enough. Valami kóstolót adhatna. Marvelous. Thank you. You won't need to go far. All 3 of them should be right here in the market. There's Oldrich the porter, Milan the butcher, and Bolek, a guard over at the north gate. 3 of the finest fellows in Boklad, if you ask me. Tell them to come to the tavern when they finish for the day. Stop by again when you let them know, and I'll give you your little something. Egy kis valamit majd ad nekem, aha. Attól félek én is. Nem priózzuk be, mert egy priós küldetésünk már van.
Szépen haladjunk tovább. Kíváncsi leszek, hogy ezek a küldetések ezek tovább fognak épülni, vagy sem. A jövőben. Ez egyébként egy elég izgalmas rész, hogy a mellékküldetések nem csak egy ilyen checklistás valamik, hanem megvan az esély, hogy a sztoriuk az folytatódik, és hát a múltkor is volt egy olyan, hogy egy ilyen iszonyatos drámában fejeződött be az egyik. Mit szeretné? That well-notched steel and impressive physique. I have need of a sword for hire, and yours looks to be a weapon well worth the coin. Might you be convinced to offer me the use of those formidable arms? How exactly do you intend to use them? Well, being something of a scholar of Zemeckis history, I wish to investigate the ruins near the city, and I require a rugged companion, lest I find myself waylaid by ne'er-do-wells or the beasts sent to roam the area. Should you accept, you will not only earn yourself material wealth, but partake of the true treasure Ugyanezzel lehet elolvasni, hogy ennyire világos a háttér. and storied history of Zemeckis. Well, will you ever party to a finer proposition? Na, hát ő meg egy ilyen romot akar bejárni, és ahhoz kell neki testőrség. Persze. My arms are yours. Wonderful! Then come. We must away. But where are we going? Along the old Zemeckis road, and from there, onward to discovery. Onward to There is not glory. a moment to lose. Hát persze, hogy nincsen időnk. Wait. Most azonnal folytatódik? Good luck with your ne'er-do-wells. Nem. Jó. Ja, meg hát, hogy a küldetéseket nem csak azért csináljuk, hogy adjanak valamit, hanem azért, hogy az adományokat fel tudjuk venni. Na. Mi van legközelebb? Ó, itt van az egyik. Bearers of the good news. Bearers of the good news. Ja igen, ez a fogadósnak a küldetése. És ott a másik kettő. Jó, hát akkor szépen ezeket így sorba megcsináljuk. Ugye meg kell találni a fogadósnak a 3 cimboráját, hogy ugye a munka után nézzenek már be egy kis aperitívre. Jó fele megyek egyáltalán? Jó, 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 jó. Már meg is van. Ott van, ott. I must leave for the Dominion post haste. I've been asked to find Oldjuk, the porter. I don't A suppose porter that's az mi is? That's me right enough. You need something delivered? the innkeeper sent me. A, He said there's a cup of Gotan 66 a köcsögös, a vasedényes, vagy mi? done for the day. Fazekas. A 66? Look at me. If he's just got hold of it now, it must have been in the crates he had me carry down from Sambrek. From the Empire to Boklad. You must be a braver man than most. That's a treacherous route to the best of times. Such is the porter's lot. There's not a patch of storm these feet haven't traipsed across. It's Oriflamme one day, then off to Canva the next. Jaj, tényleg Oriflame van az a város, már is felejtettem. Which is why there's no shortage of competition for some of the longer routes. I'd say I've done enough for today to earn myself a cup of something tasty. Thanks for letting me know. Na jó van. Akkor a portert értesítettük, a másik 2 haver arra van. Eljöttünk volna erre is. Clive, szedd a lábad, légyszos. Már csak pótoltuk a potion mennyiséget, ami nálunk lehet pótoltuk. Na, azt is egy mellékküldetésben lehet összehozni, úgyhogy tök jó. Szóval megléptük. Egyelőre úgy látszik, a világban nincsen több mellékfeladat, amit csinálni kéne. De szerintem egész jól ki vannak adagolva ezek a mellékek. Hello. Milán a hentes? Azt micsoda szalonna van ott, basszeg? That's me. What can I do for you? Még jó, hogy most Just had tettem. a special delivery. He thought you might like to join him for a cup of wine after you pack up for the day. Így, majdnem. He knows me only too well. And I've got a ham here that will go handsomely with a nice drop. Wine and ham to spare. Boklad clearly isn't suffering then. Comes with being the place everyone has to pass through to get to everywhere else. Those who travel the Crystal Road bring all manner of goods with them. We get meat from Sanbrek, herbs from Rosaria. Why, sometimes we even see curiosities from across the Narrow. My old man knew what he was about when he set up shop here all those years ago. Anyway, thanks for the good news. Oh, you know what? Maybe I'll shut up shop early.
Wouldn't want to keep our friend waiting. Jól van, és akkor már csak egy havernak kell elmondani a jó hírt, hogy van abból a ritka borból. Mert borból jó a kannás, ez az egyik kör lesz elvileg. Ja, ott van. Az azért a szabja. Figyelj már. Ja, azt itt, de. Clive kisebb annál a karakternél. Figyelj, mindjárt kiböki a szemét azzal az izével. Na. I'm looking for Bolek. I was told he'd be guarding the gate. Well, you found him. You're not here to enlist, I take it? The innkeeper sent me. He's just taken delivery of a rare vintage, a ColdHand 66. He thought you might like a cup. I've never said no to a goat hand. I'm not about to start now. Thanks for letting me know. You must be a busy man. The market would be flooded with refugees if we weren't here to stem the flow. Oh, my heart goes out to them, all right, but we've got our orders. No papers, no passage. Plenty try to slip past us nonetheless. And every now and then, one of them's foolish enough to try and force their way through. And when they do, well, things can get nasty. You know what? That wine's sounding better by the moment. Well done. I wonder if the innkeeper might spare a cup of that wine. Nagyon jó. Akkor menjünk, leadjuk a küldetést a izén, és ja, itt van Goatsnál fog majd tovább menni a küldetés. Cyberpunk 2077-ben azt figyeltem meg, hogy V mindenkinél kisebb, eddig egyedül Johnny volt alacsonyabb nála. Igen. Nem lehet, hogy csak az FPS-ben a kamerát rossz helyre helyezték a karakternek a fejében, nem a személyhez rakták, hanem a szájához. Nem tudom egyébként Keanu Reeves az mennyire alacsony, de én szerintem ő nem egy alacsony figura. Wikipédiában meg kell nézni, hogy milyen magas a színész. Hát 170 valahány biztos van. Na. I spoke to your friends. They'll be along soon. That's fantastic news. Thank you kindly. It's been a while since we all sat down together. And the way I see it, that wine is as much theirs as it is my own. How so? Well, I wouldn't be serving anything but slops without Oldjuk to go and fetch the good stuff for me. And then there's Milan, who always sends customers my way. And Bolek, an even-handed keeper of the peace, if ever there was one. Those three are the backbone of Boklad. Lose any one of them, and the market would soon fall apart. And without the market, I wouldn't have a single customer. I'd say that's worth a bottle of 66, wouldn't you? And more besides. Everyone needs a shoulder to lean on. Be they world-weary innkeepers or brooding swordsmen. Right, I'd better prepare for my guest's arrival. I hear you had me carrying a bottle of ColdHand 66. Na megjöttek. Mindenki látta a műszakot. If I'd have known, I would have sold the thing and lived like a lord. I'll settle for a cup though if you're in a sharing mood. A ColdHand 66. Just as well I had something special of my own set aside. A bottle between the four of us might not be enough to drown our sorrows, but it can't hurt. Here they are, the three pillars of Boklad. Sit yourselves down, gentlemen. Ez a három ember Bokládnak a úgymond a pillérei, tehát hogyha ők kihullnak, akkor elkezd a város összeomlani. Never a true word spoken. Mi vagy, ha most akarja őket megmérgezni? Miért mindig az ilyen áskálódások jutnak először erről eszembe? Na, 1.86 az nem kicsi. Ja, a Johnnyra. És Mr. Reeves? Lehet a kamera van rossz helyen, de vicces, mivel nekem fiúvim van, és a nők is rendre magasabbak. Na. When did you get so big? Az érdekes egyébként. A karakteralkotásnál nem lehet állítani a magasságot, vagy igen? Az a baj, ez nekem nincs meg. Látod, lehet, hogyha nőt indítottál volna, több magas sarkút felveszel, aztán lehet. Azt nem lehet. Akkor azt nem.
Hello. Ja, Theodor, ő a Eloise-nak a bátyja. Szia Zoli, hali, mi újság? Éppen a magasságokról beszélgetünk a Cyberpunkkal kapcsolatban. Na, itt van a... Ki vagy te? Ja, hogy... Ó, van még mellékfeladat, na várjál. Ja, hogy kérdezősködnöm kell, jó. What do you want? I've no coin on me. Just information. Has a sellsword passed through here? Grey hair. Now you mention it, there was a young man with salt in his mane sneaking around out there a while back. Which way did he go? How am I supposed to know? I got off down the road, I expect. Now why don't you do the same and leave me be? Na és hogy tetszik, Zoli, a Cyberpunk? Nem tudom, hogy mikor találkoztál vele utoljára, még premierkor vagy csak most. Tudom, hogy én vagyok az igénytelen pöcs, de nekem még premierkor is tetszett PS4-en. Jó, hát nem úgy nézett ki, mint amit úgy annó úgy reklámoztak, azt aláírom bármikor, de nem tudom, nekem nem volt vele sok bajom. Be meg. Most az a baj, hogy ezt elkezdjük. Jó van akkor. Hopp, azt leszúrtuk, hallod. Még ezt úgy kellett volna, hogy inkább több ellenfelet izéljek. Halljál már meg, hát... Na végre. Ops, azt kapta rendesen. Az mit repült? Leesik legalább? Na, arra kíváncsi leszek. Igen, ezt mind megkapjuk. Nem tudjuk már meg soha. Happily not, good sir. Thanks to your timely intervention. More importantly, we have arrived. Now, feast your eyes upon the marvel before us. Ruins, a relic of the fallen civilization. A sight so common that man is oft blinded to its wonder. Colossal vessels, dashed from the very heavens. Airships, we call them. With very little thought to what wonders such a word might Aztán lehet, hogy nem is léghajók voltak. Does anything strike you as peculiar about this particular specimen? Though we Már itt egy kicsit nem vannak elég jó kameraszögek. Whatever gouged the final sin from the rock cleaved clean through the structure you see before you. A tantalizing mystery, no doubt, but merely one of countless enigmas in which Zemeckis history is steeped. Come, good sir. Our expedition continues, and we still have much to learn. Bazzeg. És most akkor... Aha. Itt folytatódik majd a küldi. Jó. Akkor nem azzal folytatjuk, hanem azzal, ami közelebb van. Ja, tényleg, és a Death Stranding. Most fél órát raktam bele, de szerintem elképesztő. Kicsit talán bonyolult az irányítás a harcon, de simán lehet, hogy csak én vagyok ügyetlen, sőt, esélyes. Ja igen, hát az irányítást azt úgy meg kell szokni, hogy mit mivel csinál az ember, de idővel hát simán el tudja sajátítani a dolgokat. Death Stranding is elképesztő, jó bevásároltam velük a Steam nyári vásárán. Hát igen, de ez csak jól tudom, Zoli inkább PC-n játszott, tehát aki PC-n játszott többet élete folyamán, az akármivel is, de nagyon nehezen lehet kontrollerrel játszani egyébként. Tehát én nagyon rövid, mennyi időt játszottam PC-n? Tök mindegy, mi kell. 2002
nyarától mondjuk úgy 2000, ez olyan 4 évet folyamatosan PC-ztem, és a visszaállás az rettenetet volt, az nagyon sok idő volt. Tehát mondjuk egy Killzone-t, azt hű, az kínszenvedés volt végigvinni. Jó, mondjuk akkoriban még ugye PS2 nem nagyon voltak olyan jól kezelhetőek az FPS-ek, mint manapság, de attól függetlenül az analógos irányításra, amire állt a kezem, az idő volt. Na most, aki még inkább PC-n játszott többet, annak ez még nehezebb. Én egyébként azt imádom, amikor ugye a PC-sek mondják, hogy kontrollerrel nem lehet játszani, de lehet, csak meg kell szokni, csezd meg. Hopp, ott van valami, na várja, azt úgy szépen fölvesszük. Meg mindegyik kezelésnek ugye megvan a maga előnye, meg a hátránya. Hát ugye kontrollerrel nem lehet olyan precízen célozni, ez tény, viszont a haladási irányt azt szépen lehet adagolni. Hogyha éppen van a játék. Hopp, oké. Júj! Na, G, te is megjöttél? Azt hittem, hogy ott maradtál a piacon vásárolni. Jó, Clive, nyugi. De mondjuk autóversenyes játékot biztos, hogy kontrollerrel, tehát hogyha nincsen ugye kormány, hát a billentyűzettel szerintem halál. Azt azért hozzá kell tenni, hogy ott is voltak azért olyan játékok, amiket jobban tudtam billentyűzettel játszani, mint kontrollerem. Na, valaki meg táncszőnyegen lelkesedik, így van. Szerintem zseniális dolog, sokkal kényelmesebb és sokkal kötetlenebb, billentyűzet meg egér eleve helyhez kötött. Hát, ja, igen, hát a kontroller mobilisabb. Való igaz. Fú, amikor az egér beakad egy FPS-nél, mint hogyha kábeles. Jézusom, az de gyűlöltem mindig is. Na, keressük tovább a Shell Sword-ot. Ami még mindig nem tudom, hogy micsoda. Neither do I. I'm looking for someone. A grey-haired mercenary. Well, we haven't seen him. Yes, we have. We saw him climbing up the rocks. Those ones, over there. Maybe he found his thieves. Mum won't let me near them. She said there's goblins up there, and that they Shell eat little boys for dinner. Sword Shush now. You've said quite enough. az zsoldos, nem? I only told him what you said. I'd listen to your mother if I were you. Én például autós játékokat sokkal szívesebben játszottam billentyűzet egérrel, mint kontrolleren. Nem tudom, nekem kellett ahhoz, hogy tudjam finoman adagolni az irányt. Micsoda, hát simán elhenterkek a kanapén és játszok, ez egérrel lehetetlen normálisan, az biztos, igen. Hát ez volt annól a régi mémbe az, hogy a PC-seknek ott volt a számítógépes szék, vagy a gamerszék, konzolosoknak a fotel, mobilosoknak a klotyó. Azt tudom, ezt ebben a múltkor is belefutottam már, de azt valahogy én nem tudom elképzelni. El tudom képzelni, csak nem tudom miért. Klotyón játszani. De mondom, már hallottam olyat is, hogy a notebookot vitte be, még nagy dolgozott, és addig nagyban dolgozott. Hát igen, hát valamikor a határidő annyira szorítja az embert, hogy minden percet ki kell használni. Na, jó van, Lidérc, na, tehát amikor nyugodtan kell vezetni, úgy értettem. Még az nem autóverseny. Én tök jó vezetek, csak valamikor olyan vakmerő vagyok. Hopp. Goblins? Na, vazzak, ezek már megint itt vannak. Itt... Jó, hogy ti vagytok a tolvajok? Na, akkor halálrátok, szénhidrátok. Mi az, hogy te nem akarod bedobni a kulcsot? Hú, de nehezen lehet törni. Ez csapkod. Na, tudod mit?
Azaz. Jézusom, hát miből van ez, vazzeg? Hát 6 milliót belecsaptam, és még csak most van lent a HP-jának a fele. A Goblin herceg hallod. Azért vagy te a herceg, mert titániumból vannak a csontjai? Lenne platinumból. Öcsém kiszedné a helyéről, az biztos. Hopp, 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 hopp. A levegőben is meg... Na. Oh. Hát nem akarja feladni a jogát a létezéshez. Ennyi volt. De ott voltak fent is. Azokat nem kell izélni. Úgy egyébként most így az autós játékokra eszembe jutott, hogy a Grand Theft Auto 5-re most úgy lenne kedvem singlebe. Jaj, négy már elvertük a kis bukskiát. Stop! Don't kill him, he's just protecting his home. Ezt kerestük. Joseph. Jocó! So the boy was right. I don't know you. Your porter friend sent me to find you. She was worried you might have got yourself killed. Have I been gone that long? It wasn't hard finding the thieves. The problem was knowing what to do with them when I did. I take it things are more complicated than they appear. No? I'd all but ruled out bandits before I even left the market. You know what that is? Nehogy haverkodjunk már ezekkel az undormá... Jézusom, hogy néz ki be? Anything they couldn't eat, for that matter. Add to that the rumors of goblins in the area, and the mystery practically solved itself. I soon found their cozy little homestead and all the missing food. I launched myself at them, full of righteous fury, but their leader was the only one who moved to meet me. The others, they huddled around that food, ready to die protecting it. They stole because it was that or starvation. I've been there myself, back when times were hard. So you spared them, and earned their trust into the bargain by the look of it. These goblins aren't native to the area. They don't know how to survive such barren lands, so I've been teaching them. And once they've learned to hunt and forage, they won't be fool enough to risk their necks in Boglad. I'm impressed. I didn't know goblins could be reasoned with. Do me a favor. Let the porter know I'm safe. I'll head back to the market once my work here is done. Oh, and don't mention the goblins. I don't want people coming here brandishing pitchforks. Not now this lot have sworn off thieving. Your secret's safe with me. I appreciate it. Thank you. Tehát megkímélte a goblinok életét, mert ugye azok csak azért loptak, mert éheztek. És inkább elkezdte őket tanítani a vadászatra, hogy majd el tudják látni itt magukat, mert amúgy itt nem őshonosak. De akkor miért nem mennek oda, ahol őshonosak? Na mindegy, vissza kell menni leadni a küldetést. Hát ezt a kis utat megtesszük. Mi tart vissza? A Grand Theft Auto 5-től? Az, hogy benne vagyunk nagy nyakig a Final Fantasy-ba. Meg lesznek projektek. Majd amikor majd tudjátok, elfogynak a játékok, amiket úgy... Hey! Come on. Tácsol. A multit azt nagyon szerettem. Egyedül tolni teszem hozzá. De vannak ezek a jó kis versenyek benne, amikor átalakul az autó repülővé, aztán csónakká, és akkor úgy kell... Fú, az a jó kis rádióállomáson a zenékkel, amik ugye olyan copyrightosan, hogy a faladna a másikat, tehát azt nem tudnám nyomni úgy. Kíváncsi leszek majd, hogy most a következő részben erre fognak-e figyelni. Lesz-e valami copyright free adó? Na, az meg a másik, hogy mire el fognak jön a GTA-ot. Hogy amit még be se jelentettek, úgymond hivatalosan egy trailerrel se. A good man to have around, that Joseph. And if he says there'll be no more thieving,
That's good enough for me. Thank you for putting my mind at ease. Here, for your troubles. Na, és akkor mehetünk kísérni az öreget. És akkor a környező mellékek le vannak tudva. Jézusom, 131 000 pénz van. Undorítóan gazdagok leszünk a játék végére. Bár a múltkori tartozásos küldetés azért az úgy felfedte, hogy jé, zapcsizik, nézd már, de cuki. Na, tehát, hogy az előző tartozós küldetés úgy felfedte azt, hogy milyen pénzek forognak itt a háttérben. Mondom, ja, jó, hát akkor nem is vagyunk olyan gazdagok. Nézd már, honnan bukkant elő. Na, és akkor menjünk. Hát a GTA 6 az már nagyon-nagyon remélem, hogy tényleg Vice City-ben fog játszódni, és hogy lesz egy ilyen kis szintvéves vibe-ja. Mert nagyon adná egyébként. Meg már csak azt kérem, hogy a sztori küldetések ne legyenek olyan kötött lineáris szarok, mint az utóbbi 2 GTA-ban, mert azzal engem kiidegeltek. Hogy tényleg azt kell csinálni egyébként a szabadságról szóló játékban, hogy azt kell tenned, amit a készítők kitaláltak, különben dive. Na várja, valamit elhagytam. Oké, megvan, jó, oké, megvan, hogy az egyik utcát elnéztem. Sose fogod megszokni már? Hogy érted, hogy megszokni? Ma megint a goblinok. Hát de most akkor megint meg kell ölnöm őket? De hát most volt az, hogy nem bántom őket. Na jó, csak káózom. Az igen. És van még egy mágus, mert itt valami labda itten elment mellettem, most nézem. Az még mindig védekezik, vagy az összes goblin halott kivéve ez. Enemies slain. Hogy érted azt, hogy nem tudod megszokni? Hát mindig is csokobokkal kellett menni a Final Fantasy-ba. Nem is emlékszem, hogy volt olyan Final Fantasy, ahol ki volt hagyva. Not when such majesty stretches out before us. Behold, the final sin in all its glory. As Moss tells us, a battle was fought here in ancient times. A battle of such ferocity that it tore a great crater in the very land upon which it was waged. In reaching for their holy sanctum, did man enrage the gods, and great was the vengeance that was rained down upon him. Alas, the full truth of the matter is lost to time, though I live in hope that I might see it discovered. But we must not dwell upon such things. There is more yet to see. Onward! History awaits! És akkor lesz még egy harmadik helyszín, feltételezem. És akkor ne felejtsük, hogy van még egy olyan kis érdekesség ugye itt a sztoriban, hogy amikor... hol is volt az? A Rozáriában ugye meglátogattuk az első ilyen föld alatti szentét, már azt is nagyon untuk, mert nagyon vontatott volt. Aztán mondjuk a végén kaptunk egy olyan, hát akkor tudtuk meg, hogy van egy ilyen karakter, úgy Ultima. Nézd, repülni is lehet. Illetve siklani. Hogy ott volt egy festmény a falon, ami egy ilyen szárnyas lényt ábrázolt, és ugyanaz a szárnyas lény volt ábrázolva a második sziklánál. Na, itt vannak ezek a... ezek is jó, hogy itt vannak. Jó, csicskátlanítás következik.
Várja. Így. Ajaj, kapjuk. Hopp. Abból ki kéne jönni. Hogyjajaj, ide kaptuk. És belemegyek, hallod. Na várjál csak. Oké, megvan. Legalább visszakapok egy kis HP-t elvileg. Még kapsz egy ilyet? Nem igazán megy le a HP-je. 20 000 lement belőle mondjuk. Túlzás lenne, azt állítom, hogy láttam, mit csinálok. Jó, kikerültük a Stingert. Oké. Hát ez nagyon rossz volt. Oké. Hoppá, Torgát megvágta. Azt hagyján, de még engem is. Figyelj, Torgal átváltozott. Úgy látszik, hogy néha azért fogja magát és átváltja. Köszi szépen, Zoli, köszi. Én meg ezt nem tudom megszokni ebben a játékban, hogy ilyen undorítóan el vannak húzva a harcok azzal, hogy rohadt sok az ellenfél HP-ja. Hányszor leszel még az adósom, baszki? Harmadszor húztam ki a seggedet. These were no ordinary foes, but ones we in the field call echoes. Though Moss the chronicler concurs with the legends in attributing the fall of Zemeckis to a wrath wrought upon mankind by the gods, he offers little in the way of explanation. Could the ruins we see before us here, in all their elaborate beauty, perhaps suggest an answer? Could the construction of such miraculous edifices have been considered an encroachment upon the province of the divine? Alas, all is mere speculation. But one day, perhaps, I will learn the truth. Not if you keep running headfirst into trouble. You are right, of course. And not only have you plucked me repeatedly from the jaws of death, you have proven yourself a willing audience to my ramblings. Glad to help, but didn't you say you came here to investigate something? I fear I may have rather overstated the case on that front. In truth, a captive ear was all I really desired. You see, even my fellow scholars have grown somewhat weary of my musings of late. And so I came upon the idea of purchasing a companion. A captive audience, if you will. That's what this was all about. I am afraid so. And now, my good man, it is high time we returned whence we came. Fine. Just don't go running off this time. Hát túl sokat nem tudtunk meg a helyről. De nekem van egy olyan érzésem, hogy ezek az ősi romok meg Ultima között van valami kapocs. Na de aranyosak vagyunk, visszakísértük.
And so ends a delightful day. Here, your reward for humoring my selfish whims, plus a little extra for the trouble I... Az igen, na mit adsz? Hát tapasztalatpontot sokat, szintet is léptünk. Pénzt azt nem. Breath of Earth. Jó. Na, és akkor elvileg elfogytak a mellékek, mehetünk tovább. Aha. Viszont a potion-t azt pótolni kéne, úgyhogy azt gyorsan veszünk egyet. Illetve... Itt nem tudok. Várjunk csak. A régi Final Fantasy-ben lehetett manuálisan HP-t tölteni. Itt esetleg? HP, jó, fent van. Well met. És akkor váljunk már csak. Egyszer meg tudom már használni ezt a rohadt menüt. Lionheartonik. Vegyünk belőle, úgyis csak 2 kell. Elixir. Pénzünk lenne rá, csak most nem akarok 20 000-et kidobni. Akkor inkább meghívok sörre majd mindenkit, ha visszaértünk. Na jó, hát akkor megyünk Goldhoz, és akkor tovább megyünk. Szerintem egyébként, tehát amit már mondtam, hogy a mellékküldetések tök jól vannak kiadagolva, hogy így 1-2 vagy 2-3 fő küldetésenként adnak 3-at. A Honza az meg az a gyerek, amelyik ellopta az iratait. Azt kerestük egy jó ideig. Ja, mi csak most adjuk neki vissza. Thank you so much. Nan would have killed me if I'd come back without it. I'll have to say thanks to Elle and Theo too. So should you, Honza. You and your friends don't have to steal anymore. If anyone threatens you again, you know who to turn to. We do. And we already have. Mizelle's given us a job shifting the chocobo shit out the stables. It's hard work and the pay isn't half what we got from the stones. But if we stick at it, we'll keep ourselves fit. You stick at it then. And Goose, I'm sorry for stealing your pass. That's all right. I've got it back now. And all's well that ends well, eh? You said you're trained to be a blacksmith, right? Well, I'm gonna be your first customer. I'm gonna save up all my gil and get you to make me a massive sword. I'll do me best. Till then, eh? Na. Megyünk, nem megyünk, mi lesz? All right. We have a place on the wagon. Remember, Goots, we're mercenaries. You hired us to protect you. Mercenaries. Úristen, csak el ne szúrja, bazzeg. Remember the plan? You're to ride all the way to Twinside. Jill and I will go with you as far as the outskirts, then find our own way in. I'll buy that stuff I need. Right. And we'll scout out the Imperial's defenses. There's a square with a big bell tower right in the middle of town. If you get lost, or out goes wrong, we can meet up there. Right. Let's go. Jaj. És csak gondolom, jön a térkép, és válasszam ki az útvonalat.